réges-régi filmben, mit sok-sok éven át megtörtént, és nem volt baj, hogy tudtuk, hogy egymástól mit vártunk. Talán ettől volt csak ás, egy könycsepp volt az arcodon, és tudtam, hozzád tartozom. Az első szó, a pillantás eldöntötte kettőnk sorsát. Érted vagyok és nem értem vagy, és senki nem jöhet, hogy megváltozzak. Adhatsz te jót vagy rosszat, az, amit érzek, el nem múlhat. Érted vagyok és nem értem vagy, de értelmet is